Sziasztok, én Tárnok Zoltán vagyok, ti pedig a HOC.hu YouTube csatornáját nézitek, remélhetőleg újra. A mai nap egy futópadot kell nektek bemutatnom, mégpedig a Gimex S1-et. Tartsatok velem! Alig néhány hete mutattam be a Gimex új futópadjai közül a kisebbet, a C2-t, amit saját részre vásároltam. Valószínűleg a gyártónak tetszhetett a videó vagy a cikk, amit írtam, mert megkeresett, hogy nincs kedvem kipróbálni az S1-et, a nagyobbik padot. Mondanom sem kell, volt hozzá kedvem. Míg a C2 a gyártónál a belépő szintet képviseli, az S1 már egy kicsit a profi szint felé kacsingat, mondjuk úgy, hogy egy fél profi szintet ad. Mielőtt azonban elmondanám, hogy mit is tud ez a pad, a szokásos menetrendet fogjuk követni, vagyis kezdjük a kicsomagolással, a tartozékokkal, a papírformával, és a végére hagyom a tapasztalataimat. Kezdjük is akkor a kicsomagolással. A Gimex S1 kicsomagolása nem egy túl bonyolult dolog, leszámítva azt a tényt, hogy 54 kg, úgyhogy egy embernek azért mégiscsak elég emberes feladat. A doboz tetejét leemelve már csak az ütésvédelmet kell eltávolítanunk, lehúzni a zacsikat, kivenni a tartozékokat tartó zacskót, eltávolítani a doboznak az alját, és lényegében készen állunk a pad beüzemelésére. Ez eddig tehát gyerekjáték, még ha egy kicsit izmos gyereknek is kell hozzá lenni. Tartozékból sincs sok, hiszen nem kapunk más, mint egy leírást, egy csavarhúzót, egy szilikonolajat, és egy csipeszt, ami a vészleállításhoz szolgál. Igazából másra persze nem is lesz majd szükségünk. A beüzemelés sem túl bonyolult, hiszen nincs más dolgunk, mint kihajtani a két rögzítőt, ami a lábakat tartja. Ezután felhajtjuk a lábat, a rögzítőket visszahúzzuk. Behajtjuk azt a keretet, ami körbevesz majd minket futás közben. Ezt két csavarral tudjuk ezután rögzíteni. Ha ezzel is kész vagyunk, akkor már csak a kijelzőt kell magunk elé hajtani, és indulhat a futás. Persze, mint a C2 esetén most is azt kell mondanom, hogy ne álljatok fel még a padra, inkább tanulmányozzatok át a leírás, hiszen az S1 is nagyon sok mindent tud, és ahhoz, hogy ki tudjátok használni a képességeit, érdemes a leírást átfutni. Akkor folytathatjuk innen, össze van állítva a padunk, fel van hajtva a láb, megvan a keretünk, fönt van a kijelzőnk. Lássuk akkor, hogy mi az, amit papírforma szerint ez a pad tud. Kezdjük azzal, hogy nem csak a tömegen nagyobb a C2-nél, a vászszerkezet is sokkal erősebb. A teherbírás ugyan nem nagyobb, ez is 120 kg-s ember tud elviselni, viszont a vászszerkezet erősségét mutatja, hogy nincs középső láb, mint a C2-nél, ami a sínt tartaná. Nagyobb a futófelület is, hiszen a C2 105 centivel szemben itt már 120 centit kapunk. Nagyobb a szélesség is, hiszen az ottani 40 centi helyett itt 45 centink van. A motor erőre papírforma szerint gyengébb, mint a C2-ben, hiszen abban 3 lóerős motor van, ebben viszont csak 2,5 lóerős. Már most megjegyzem, hogy szerencsére ez használat közben nem érezhető. A pad profi voltát mutatja az is, hogy a C2-vel ellentétben itt már nem 12 km/h a maximális futási sebesség, hanem 16 km/h, úgyhogy majdnem, hogy sprintelni is lehet már rajta, és ehhez természetesen kell az a 120 centi hosszúság is a futószőnyeg esetén, hogy ne essünk le róla. Egy csomó olyan képessége van az S1-nek is, mint a C2-nek, talán ami érdemes kiemelni ezek közül, az a pulzusmérés és a BMI mérés, tehát a testzsír arány mérése. Ez utóbbi az, ami viszonylag különlegességnek számít, pulzusmérés azért viszonylag sok középkategóriás padon elérhető már. Ezeken felül természetesen olyan alapdolgok, mint a megtett távolság, meg az elégetett kalória, meg hasonlók azért itt is rendelkezésre állnak, tehát ezeket az adatokat itt is le tudjuk olvasni a kijelzőről. Amit még ki kell emelni, azt talán a irdatlan sok 36 fajta edzésprogram, ami előre be van programozva a padba, és ami elérhető számunkra. Nyugodtan mondhatom, hogy a 36 edzésprogram közül nagy valószínűséggel mindenki meg fogja találni azt, ami neki megfelelő. Nagyjából ennyi az, amit érdemes a pad képességéről elmondani, és ha már itt tartunk, akkor rögtön ugorjunk is át a szoftverre. A Gimex C2 esetén kétfajta szoftvert használhattunk, azonban az S1-nél már csak a Kinomap áll rendelkezésünkre. Ahhoz, hogy használni tudjuk, természetesen szükségünk lesz egy olyan eszközre, ami van Bluetooth. Ez lehet tablet is, meg lehet telefon is, lehet androidos vagy iOS rendszerű, teljesen mindegy, mind a kettőhöz elérhető ez a program. Ahogy ezt a C2 esetén is elmondtam, a Kinomap rengeteg funkcióval rendelkezik, végezhetünk rajta sima edzéseket, rengeteg fajta edzés van rajta, de ennél is tovább mehetünk, hiszen van akár multiplayer lehetőség is. Ez azt jelenti, hogy ha kiválasztunk egy lehetőséget, ahol multiplayerben akarunk játszani, akkor másokkal futhatunk együtt. Ilyenkor időzítve indul el a verseny, erre rákészülhetünk, és elindulhatunk ezen a versenyen, versenyezve az összes többi résztvevővel. Ezek persze csak kiragadott részletek a programnak a sokszínűségéből, a rengeteg lehetőség
sebességből, amit használhatunk, de talán megmutatja azt, hogy mennyire jó ez a szoftver. És akkor ugorjunk is rögtön a tapasztalatokra, hiszen valószínűleg mindenki erre a legkíváncsibb. A futópad funkciót azt hiszem nagyon nem kell ecsetelni, hiszen a 2,5 lóerős motor megfelelő teljesítmény nyújt, a futófelület szélessége, illetve hossza is bőven megfelelő, viszont biztos vannak olyanok, akik napi rendszerességgel, vagy akár heti rendszerességgel többször hosszabb távokat futnak. Nekik nagyon jó választás lesz az S1, hiszen ahogy mondtam, egy jóval erősebb, jóval masszívabb, jóval nehezebb szerkezet, mint a C2 volt. Őszintén megmondom, hogy a mozgatása sem túl könnyű, hiszen azért, ahogy mondtam, 54 kg-ról beszélünk. Vagyis az S1 egyrésztről egy sokkal jobb, sokkal komolyabb, sokkal erősebb futópad, mint a C2, másrésztről kisebb lakásokban én nagyon nem merném ajánlani, panelban nem szívesen kerülgetném. Az S1-en futni tehát kimondottan jó. Nem libeg, nem pattog. Nagyon jó a rezgéscsillapítása, a puhaság miatt kicsit olyan érzés, mintha rekordtán pályán futnánk, ami ugye jóval jobb, jóval egészségesebb, jóval kímélőbb az ízületeinknek, mint egy aszfalton történő futás. A gép méretén, illetve tömegén kívül egy dologba tudok még belekötni, ez pedig az, hogy kipárnázhatták volna a tablettartó alját. Futás közben ugyanis némi rezgés fölkerül a tablettartóhoz is, és így, hogy nincs alatt a párnázás, a kemény műanyag tartóban egy picit ugrál, picit rezeg a tablet, ami azért zavaró. És a tapasztalatokhoz van még egy dolog, amit mindenképpen el kell mondanom, nagyon-nagyon fontosnak tartok, ez pedig a következő. A C2 esetén nagyon elgondolkoztam rajta, hogy a pad mellé vásároljak egy állítható magasságú asztalt. Ami viszont nagyon jó, hogy az S1 mellé nem kell asztalt venni, hiszen a kijelző maga asztalként is funkcionálhat. Hogyha teljesen hátrahajtod, akkor kapsz egy akkora felületet, ami lazán kényelmesen elfér egy notebook, például az én 15 szoros Xiaomi notebookom. Az asztal magassága is teljesen megfelelő, vagyis, hogyha S1-et veszel a C2 helyett, akkor megspórolsz egy asztalnyi költséget. Az S1 tehát egy több célú, több feladatot ellátni képes futópad. Egyrésztről gyaloglópadként szolgál, olyan gyaloglópadként, amin dolgozni is tudunk, tehát meg tudjuk tenni azt, hogy a számítógépes munkák közben sétálunk. Emellett használhatjuk természetesen futópadként is, mégpedig igazán profi futópadként, hiszen 16 km/h sebességgel tudunk rajta futni. A Gimex S1 minősége engem meggyőzött, természetesen a C2-t is nagyon szeretem, az S1 azért egy fokozattal mégiscsak jobb, mégiscsak erősebb pad. Magyarán, ha egy félprofi 16 km/h futási sebességet tudó szoftverrel, Bluetooth-szal, mindenféle extrával ellátott futópadot szeretnél vásárolni, akkor ajánlom az S1-et figyelmetbe, nézd meg, olvasd el majd természetesen a cikket is, ahogy mondtam, ezt a YouTube videó alá belinkelem. Ott meg fogjátok találni a linket, ami az áruházra mutat, ahol meg lehet ezt vásárolni, és nyilvánvalóan, ahogy szoktam, a kuponkódot is fel fogom tüntetni, amivel olcsóbbá tehetitek majd ezt a padot. Most a videó végén megint elérkeztünk oda, ahol szoktunk, tehát hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomjál lájkot, iratkozz fel a csatornámra, nyomd meg a harangot is, hogy ne maradj le egyetlen adásomról sem, illetve ajánld ezt az adást ismerőseidnek is, ha futópadot szeretnének venni. Ti pedig legyetek jók, fussatok sokat, mozogjatok sokat, jön a tavasz, el kell érni a nyári formánkat, úgyhogy edzésre fel. Sziasztok!